Búcsúzom. Idegen kéz tépi le a féltett virágot. A pünkösdi király palástja rongyá kopott. Ma temetik az igaz szerelmet. Sírjába emlékekből font koszorút dobok, csillagos esti sétákból szőtt repülőszőnyeg, belőle készül a szemfedél. Meg nem valósult álmokból lesz a súlyos, faragott, koporsófödél. Ha gödörbe hajítok sok gyönyörű éjszakát, titkos vallomások minden édes szavát, merész vágyakból fejfát állítok, el nem csókolt csókokból kötök rá gyászszalagot. Rizsporos arcomon könyvpatak, tűszúrások fájdalma bőröm alatt, emlékek szellemképe kísért, sodorni hagyom magam az árral, kapaszkodom hazug szavakba, köddé foszlanak, üresen konganak, a szerelem romjain lépked a lábam, halott csókok, ölelések fagyasztják talpam, hervadt virágokkal tort ülök a sír fölött, hátra nem nézve hagylak magam mögött, s mégis álnok kezek szívembe tört mártanak. Zokogok érted, mert ma sem láttalak.